Messziről indultunk, tehát az elején nem ilyen volt az Emilia, de tényleg csodás lány. És tudom, hogy kell neki kicsi idő, míg bemelegszik, de aztán egészen vállalható. Olyan köszi, Robi. Ne fenyegetőzzél velem, baszd meg. Hallod? És most azért, hogy baszakodjál velem, nem... Hallgass végig, engedj el! Tenyér volt, pofon volt. De hogy hát külföldön nagyon ciki magyarnak lenni. Nekik az ismerőseik már, hogy a liberálisoknak, mikor meghallják, hogy te magyar vagy, mert természetesen akcentussal beszélnek, akkor mindig mondják, hogy it's awful. Na most a helyzet az, hogy ezt elfelejtik hozzátenni, hogy azok az ismerősök buzik. Tehát ezt komolyan mondom, mert hogy történetesen, de ez tényleg így van. Mert hogy... Hölgyeim és uraim, Ábrahám Robert. Úgy néz ki egy civil szervezet. Én Újlipótvárosban élek, a művésznegyedben, tehát a buzi környék. És igen, azt kell róla tudni, hogy tőlünk 2 sarokra van a dohánybolt. És a civil szervezeteket ott fugázni lehet. Tehát minden második ajtóban van egy civil szervezet. És amire eljutok a dohányboltig, majdnem buzi leszek. Tehát, hogy mindig az... Onnan lehet tudni, hogy civil... Tehát mindig az a nóta vége, hogy buzinak kell lenni. De ezt komolyan mondom, az lehet öko az, háttértársaság mondjuk annak legalább az üzenet legalább világos, de hogy a végén mindig buzi lesz valaki. Tehát, hogy ezek ilyen. Tehát amikor valaki azt mondja, hogy civil szervezet, akkor egy a falhoz állni egyből. Nem, ott volt kiadó albérlet, ennyi. Tátra. Nekem nincs olyan liberális ismerősöm, aki ne posztolta volna ki, hogy félretesz 300 000 a Pride-ra, hogy megbüntessék. De alig várom elkezdődjön, hogy mennyibe kerül a lángos a Balatonon sztori, és oda fogom posztolni, hogy nem kéne elverni a pénzt a Pride-on, és akkor lehetne... Hát 300... De komolyan, tehát az az ország, ahol 300 000 forintot tesznek félre azért, hogy buzikkal vonuljanak, hát ott nincs probléma. Meg nézzétek meg, hogy súnyog amúgy Magyar Péter ebben a témában. Nem mer kiállni. Hát az is buzi, csak nem meri kimondani senki. Bár biszexnek mondja magát, de nincs olyan biszex. Az, aki... Nincsenek gyerekek, igaz? Na, ha egy férfi ismeri a fasz ízét, az buzi. Nincs olyan biszex. Nincs olyan. A biszex az a buzi, aki néha hazajár, ennyi. Nincs olyan biszex. Ezek ilyen kitalált szavak, mint a homofób. Hát az sem létezik, hát mi az a homofób? Régen buzinak mondtuk, azt le volt tudva, de nincs, tehát hogy ezek ilyen kitalált szavak. Ezt az adást nem tesszük fel mégse a YouTube-ra. Nincs annyi síp az interneten, ahelyett.